Mindenek előtt rákötöttem a tévére mindegyik konzolt, többek között ugye azt is, amin ma dolgozom, és megnéztem, hogy működik-e, bekapcsol-e, olvas-e DVD-t, működik-e a controller portja. Na most itt elsőre bekapcsolt, ugye ez semmi probléma, úgyhogy megnéztem, hogy olvassa a spanyol FF10 DVD-met. Na most ezt restart után sem akarta olvasni, úgyhogy szétszedjük. Első ránézésre deformálódva van a konzol több helyen is. Itt látható is egy szép ív teljesen a közepétől a DVD olvasó végéig. És ezt előről is elég jól lehet látni, hogy ilyen ív van benne. Kicsikét nehezen nyílik föl a teteje. Amúgy belül elég tiszta, azt egyszer már áttörölgettem. Viszont ami jó hír, hogy rajta van a garancia matrica. Tehát elméletileg senki nem nyitotta még föl előttem. Úgyhogy ezt szépen óvatosan visszakapartam, és félig felragasztva hagytam, hogy majd amikor már összerakjuk a konzolt a végén, de lehetőleg már működő állapotban, akkor ott legyen a helyén. Na most itt belsőre, hát amíg dolgoztam rajta, addig az egy hétig körülbelül, azt a nevet kapta a konzol, hogy a Shrek PS2. Ugyanis mocsár szaga van az egésznek, és jól láthatóan az RF shielding benne, ez a fémváz teljesen pöttyökben rozsdás. Na most a szagát hasonlóképpen kell elképzelni. A DVD olvasó, lézer, motor is elég retkes. Olaj is van rajta, nem kevés, por is, de alapvetően ugye bekapcsolt, tehát működik. Nagyon így hibát nem látok rajta. Bizonyos dologra gyanakszom, de ezt mindjárt ki is próbáljuk. Ugyanis itt vannak rajta ezek a kis kapcsolók. Ezek a kapcsolók akkor érintkeznek, ugye, hogyha le van zárva maga a DVD olvasónak a fedele. Na most gyakori hiba, meg ugye láttuk, hogy eléggé meg van varpolva a ház, tehát egy elég íves, hogy gyakori hiba, hogy nem érintkezik rendesen a műanyag és ez a két kapcsoló, amikor le van zárva a fedél. Úgyhogy szépen gyorsan rákötöm itt a monitorra mellettem, a PS2 HDMI átalakítóval, és megnézzük, hogy ha én kézzel tartom lenyomva ezt a két kapcsolót, akkor mi történik. Le is nyomom újjal a kapcsolókat, és láss csodát, el is indul az olvasás, felpörgeti a DVD-t, aztán lássuk, hogy elindul a játék. És persze tökéletesen elindul, úgyhogy gyanúm alapja ez, hogy megvan kicsikét ferdülve a ház, valószínűleg ténylegesen az okozta a problémát, és ezért adták el nem működő konzolként, mert nem olvasott DVD-t. Úgyhogy ezt szépen orvosolnunk kell. Mivel most már tudjuk a probléma forrását, így szépen darabokra szétszedem. Viszont mielőtt kivenném magát a DVD olvasó részt, kicsikét megmutatom, hogy mivel is lesz dolgunk, így közelebbről. Amint látható, hiába siralmas állapotban van, beolvassa a DVD-t. Ami általában pont fordítva szokott lenni. Hogy maga a konzol tök jól néz ki, viszont rohadtul nem akar DVD-t, se CD-t olvasni. Aztán itt az árnyékolást leszedve, mutatom közelebbről is a bordot.
Itt látszik, hogy valamilyen folyadék került bele egy bizonyos ponton, és ez el is színeződött itt a lapon. De hát ezt szépen letisztítjuk. A másik oldala pedig kis pókháló, és további veretek mindenhol. Főleg itt a hővezető lapon lehet látni. De ahhoz képest, hogy 2006-ban adták ki, szerintem egyáltalán nincsen rossz állapotban ez a lap. Elsőnek természetesen kicseréljük az elemet, ugyanis az időt megnéztem magán a konzolbeállításokon, és természetesen mindig lenullázódott. Úgyhogy meg is mérjük multiméterrel, hogy hány volt feszültség maradt az elemben, ami egy gyári Sony elem, tehát ugye ezt senki nem nyitotta fel ezelőtt. És amint az látható is, ez elég gyorsan lenullázódik. Tehát ilyen 0,06 volt, ami azt jelenti, hogy halott. Úgyhogy sima Lidl-ös elem 3,352, ennyinek kéne lennie. Úgyhogy ezt szépen ki is cseréljük, és a régit pedig majd a kukába, azaz elemgyűjtőbe. Közben megnéztem, hogy a hővezető lap mennyire rugalmas még, de ez tökéletesen jó, tehát lehet érezni, hogy tapad a felülete, ergo ez még nem kövesedett meg, úgyhogy szépen óvatosan leszettem róla ezt a port, vagy hát nem is tudom, ezt a több évnyi mocskot, amit összegyűjtött, és szépen letisztítottam az egész lapot izopropil alkohollal és fogkefével. Ez itt látható is, hogy most már azért elég jó állapotban van így, és persze azt is lehet látni, hogy meg van hajolva a board is, ugyanis az egész konzol meg volt hajolva, de így tisztítás után egész tűrhető, sőt, mondhatni, jó állapotban van. Belerakjuk az új elemet, aztán folytatjuk szépen a CD-DVD olvasóegységgel. Kezdésnek fogkefével, óvatosan, anélkül, hogy az olvasó fejet érintenénk bárhogyan is. Eltüntetem az ilyen felületi port és mocskot, ami így összegyűlt egy helyen. Óvatosan, de alaposan. Aztán megtisztítom a síneket is oldalt, amint maga az olvasó fej, az olvasó egység fut, meg persze ezt a csigahajtást is. Először csak eltávolítom róla a régi olajat vagy zsírt. Nem tudom, hogy mit használnak a gyári összeszereléskor, de mi szilikon olajat fogunk majd rákenni, miután szépen megtisztítottam mindenhol, és eltüntettük ezt a régi folyadékot, kenést. Ugye izopropil alkohollal is áttörlöm mindenhol szépen óvatosan. Ügyelve külön itt erre a gumigyűrűre, ami rajta van magán a CD fogadón, vagy ezen a lemezfogadó fejen. Ugye ez meggátolja azt, hogy a nagy fordulatszámú pörgetés közben nehogy elmozogjon a lemez, és az olvasófej tudjon olvasni. Na most, amint azt mondtam, ugye szilikonolajjal fogjuk felkenni a síneket, a VD40-nek a specialistáját használom erre. Ugye miután megtisztítottuk szépen, nagyon vékonyan, egy fültisztítóval szépen fölkenjük mind a síneket, és a csigahajtást is. Még egyszer kiemelném, hogy nagyon vékonyan, tehát nem kell túlzásokba esni. Itt mozgó alkatrészek vannak, és nem kell, hogy belejusson olyan helyekre, ahova nem kéne. Miután egyszer-kétszer már átkentem, itt jól átmozgatom, és a felesleget, bármi, ami kicsöpögött volna, vagy kifolyt volna, azt szépen letörölgetem, hogy ne jusson oda, ahova nem kéne. Aztán pedig
miután már jól megszáradt természetesen, maszkolóragasztóval átmegyek ezen a gumigyűrűn, ugyanis így el lehet távolítani azt a mocskot is róla, amit alapvetően nem tudtam letörölni izopropil alkohollal. Ezt másoktól is láttam, így elég jól meg lehet tisztítani a gumifelületeket, anélkül, hogy újra összezsíroznád, összeolajoznád. De azért látszik is, hogy egy kis elszíneződés lett magán a maszkolóragasztón, de nem túl sok, ami jó jel, tehát azt jelenti, hogy sikerült jól lepucolni. Aztán még egyszer közelről nézzük, hogy sikerült. Ahhoz képest, hogy milyen volt, nagyon tiszta, és hát persze működik, úgyhogy igazából ez nem a funkcionalitását, hanem inkább az élettartamát javította magának az olvasóegységnek. Aztán pedig a hiba okozója. Itt lehet is látni, hogy az egyik karnál teljesen el van deformálódva, ugye külsőleg is, de ott, ahol le kéne nyomnia a hátsó érintkezőt, itt teljesen el van deformálódva maga a fedél, és valószínűleg emiatt nem olvasott lemezt eddig a konzol. Úgyhogy itt most először csak megtisztítom, de majd erre még visszatérünk, hogy hogyan tudjuk ténylegesen orvosolni azt, hogy mindenféle beavatkozás nélkül olvasson lemezeket a konzol. Ugye minden alkatrészt teljesen szétszedtem, darabokra lett szedve az egész konzol, belettek áztatva az alkatrészek, át lettek mostva szappanos vízzel, mosogatószerrel, izopropil alkohollal, tehát teljesen át lett tisztítva, ki lett tisztítva az egész. Úgyhogy itt most már tényleg csak az ilyen finom hangolásokat csinálom a végén. Úgyhogy szépen össze is rakjuk a konzolt újra. Igazából visszarakom az olvasóegységet, anélkül, hogy nagyon belemennénk a részletekbe tényleg, mert alapvetően 1,5 órás lett volna a videó. Szépen az összes szalagkábelt a helyére. Lecsavarozzuk a gumigyűrűket, ugye amik azért vannak, hogy miközben olvas az egység, a rezonancia ne mozgassa el az olvasófejet. És nézzük is meg, hogy működik-e még a konzol, miután darabokba volt és ki lett tisztítva. Bal oldalt látható, hogy azért a saját videóimat vissza kellett nézni, miközben raktam össze a műtyűröket. Na de lássuk. Először csak mutatom, hogy igen, az olvasófej szintén elkezd dolgozni. És ugyan ti nem látjátok, de én ott a képernyőn már látom, de mindjárt mutatom, hogy szépen bootol is a játék. Tehát nézzük még egyszer. Gombok lenyom, konzol bekapcsol. És amúgy ahhoz képest, hogy közel 20 éves, azt kell mondjam, hogy nem is kellett hozzányúlnom az ellenállásához magának az olvasófejnek, és halállazán beolvassa az amúgy karcos lemezt. Tehát le a kalappal. Megvárom, hogy feljöjjön az első kép. Ugye látjuk, hogy Squaresoft. És szeretném látni a Final Fantasy projekt. Jó. Úgyhogy működünk. Most már csak ezt az óriási ferdületet kéne valahogy kihúzni a házból. Ugye itt látszik is, hogy egyik részen púpos, a másik részen pedig teljesen el van deformálva a másik irányba. Tehát ilyen hol konkáv, hol konvex, éppen milyen kedve van. De ez nem egy olyan probléma, amit ne lehetne megoldani hővel. Itt a hátulja is ki van dudorodva, ez kevésbé aggasztó, mint az olvasóegységnek a fedele. Úgyhogy visszarakom a csavarokat a házba.
Aztán teszek, éppen ami a kezembe akadt, régi RAM-nak a csomagolása. Ő lesz majd a súly, amit használunk, ez egy ajtóstoppoló. Aztán persze jöhet a forrasztó alátét. Úgyhogy elő a hőlégforrasztóval. És most nem megyünk túlságosan magas hőmérsékletekre, mint amikor alaplapot vagy chipet szoktunk javítani. Itt maximum 160 fokig mentem föl, és azt is csak nagyon óvatosan, ugyanis a műanyag egyik pillanattal a másikra 0-ról 100-ra és teljesen szét tud olvadni. Úgyhogy szépen óvatosan, úgyhogy a kezemmel folyamatosan teszteltem a hőmérsékletét magának a háznak és a hőlégforrasztónak is. Átmelegítjük az egész felületet, ott, ahol szükséges majd deformálnunk, azaz újra formálnunk magát a fedelet. Ügyelve arra, hogy az egész felületet, ne csak egyetlen egy pontot melegítsünk, ugyanis annak semmi értelme nem lenne. Maximum csak elkezdene buborékozni a műanyag, és talán még ki is gyulladna. Tehát körkörös mozgás. Aztán a hátulját a súlynak is átmelegítjük, hogy nehogy a túl nagy hőkülönbség miatt esetlegesen szintén deformálódjon a fedél. Itt azért vannak vágások a felvétel közben, tehát én azért mindent rendesen átmelegítettem, amennyire kell, nem csak egy picikét. Itt már növeltem magát a fúvókának az erősségét is. És amint úgy gondoltam, hogy elég meleg a felület, föltettem a súlyt, és oldalról is egy kicsikét még melegítettem, hogy azért legyen egy kis mozgása oldalirányba is, hogyha kell tágulnia. Aztán hagytam egy jó negyed órát állni. Aztán jöhet a második kör. Lehet látni, azért kicsikét már jobb volt a hajlat. Vagy hogy mondjam, jobban nézett ki, nem volt már annyira eldeformálódva, de azért egy kicsi még kell neki. Úgyhogy újra az egészet még egyszer. És itt már nem nagyon mutatom részletesen, de eltelt még negyed óra, levettem a súlyt, és ez lett a végeredmény. Azért sokkal egyenesebb, mint volt, és azért egy kicsit már jobb formája is van. Nem azt mondom, hogy tökéletes, lehetne tökéletes, de ha működik, akkor már nyertünk. Mert ugye egészen ezelőtt, így ahogy volt magában, nem működött. Tehát le kellett külön szorítani a hátsó érzékelőt ahhoz, hogy olvasson. Úgyhogy gyorsan össze is dugtam. Szokásos spanyol FF10. És mindenféle behatás nélkül nézzük, hogy összeszerelve működik-e a konzol. Eddig nagyon jó. És bizony, úgy tűnik, hogy sikerült megcsinálni. Sikerült annyira visszahajlítani a házat, vagy lehet, hogy csak a megtisztítása magának a csatlakozónak, érintkezőnek. A lényeg az, hogy működik, tehát egy működő konzol, minimális kozmetikai problémákkal. De gyorsan elő is szedtem az egyik kontrollert, ami amúgy szintén hibásnak lett eladva, de ez majd egy másik videóban. És megnézzük, hogy ténylegesen működik-e a konzol. De hát kontroller is bekapcsol, menüben tudunk lépkedni, és tudunk új játékot indítani.
minimális érdekesség, ilyen trivia. Ez volt a leges-legelső PS2 játék, amit kaptam Spanyolországból, és ezért spanyol a játék. Ez volt a legelső játék, amivel játszottam. Aztán Friend Crew videó, természetesen, amint végeztünk elő a maszkolóragasztót, és felírom, hogy ez egy javított konzol. Kész is vagyunk. Ez nem volt annyira nehéz, mint amire elsőre számítottam volna. Egy kicsikét egyszerűbben sikerült megjavítani ezt a konzolt, hiába hibásnak adták el. A szagát azt konkrétan még innen is érzem, még mindig ez az átható mocsár szag, nem hiába neveztem el Shrek PS2-nek a projektfájlban, miközben dolgoztam rajta. Hiába az egész darabokban szét volt szedve, be volt áztatva, ki lett pucolva, valamiért ez a szag egyszerűen nem akarja elhagyni ezt a konzolt. Minden esetre minimális kozmetikai hiba, de működik, úgyhogy hamarosan eladó is lesz Vintedem. Ha valakit érdekel, tudjátok, hol találtok, a leírásban ott van a profilom is, megtaláljátok a konzolt. Viszont amire valószínűleg nagyon sokan vártok, ugye nézzük meg, hogy őt kiviszi ma haza. Én már láttam ugye a nyertest, ugyanis el kellett készítenem a felvételt, mielőtt az outrót csináltam a mai epizódhoz, úgyhogy lássuk is. Így tehát, gratulálok Tomi a nagytesó, írok neked kommentet, és írjál rám e-mailben, amit megtalálsz a csatorna leírásban, megbeszéljük a részleteket, és eljutatom hozzád a videókártyát. Használd egészséggel. Nektek pedig köszönöm, hogy írtatok, megnéztétek a mai részt is, és velem tartottatok, és találkozunk a következőben. Sziasztok!